ti is tapasztaltátok már, hogy milyen jó érzés kutyáitokkal együtt lenni. Milyen jó, hogy ott van nektek reggel, mikor felkeltek. És most azért ülök a földön, mert van az az érzés, amikor már nincsenek. Mikor már reggel fölkelsz, és egyszer csak nincsenek. Egyik napról a másikra. A betegség vagy a kor viszi el őket, természetesen másképp áll hozzá az ember, de amikor kutyatámadás, tehát agresszió áldozatai lesznek, az valami nagyon felfoghatatlan folyamat szerintem, mire fel tudja dolgozni az ember. Ma ez lesz a téma. Ha továbbra is érdekel, ne lapozzatok el, megbeszéljük azt, hogy mi történt velem, mit láttam, mit éltem át, és ezután pedig elkezdtem kutatni, hogy mi is történik a világban. Mitől is van az, hogy nem csak az emberek között, de kutya között is rengeteg az agresszió. Gyertek velem, megnézzük. Na, ha eddig a másodpercig jutottatok velem, akkor most elmondom a történetet. A napokban szem, és sajnos fizikai tanúja voltam, hogy egyik kutya kivégzi a másikat. Mindössze 30 másodperc alatt. Nem akarok belemenni mélyen a történetbe, megpróbáltam segíteni. Odaértem, ki tudtam szedni a kisebb kutyát, egy máltai, innen is kellemes pihenés a Szivárvány hídon túl, Artúr. Viszont a másik kutya nevét nem tudjuk, az viszont teljesen biztos, hogy egy jó 35 kiló túli legalábbis, mikor küzdött, akkor legalább 60 kilónak éreztem. Bull-type típusú kutya volt, Pórázon, Hámban, aki kitámadt kistestű kutyára. Mint mondtam, Artúr sajnos azon nyomban átkelt a Szivárványhídon, már élve nem tudtam kiszedni a másik kutya szájából, ne haragudjatok meg. Egyszerűen ez 2000 történt, úgy gondoltam, hogy viszonylag könnyen feldolgozom, de nem sikerült, ezért is mesélem el ezt a történetet, ehhez kapcsolódóan azt a jelenséget, amivel nem tudok megbirkózni. Ezek pedig a magára hagyott kutyák. Pár videómban már aki végignézte, hallhatta azt tőlem, hogy passzív gazdi. Ugye ez az, amikor kutyával vagy, és teljesen mással vagy elfoglalva. Nagyrészt a telefonoddal. Ugye ezért randin sem megengedett, vagy egy baráti társaságban. Nem nézik jó szemmel. De amikor a kutyával sétálsz, ennek ilyen következményei lehetnek. És nem csak ott. Megjelent a jelenség, amiről beszélni szeretnék, a kutyafuttatókban. Hogy bejönnek, és a lecsatolás utáni következő momentum az az, hogy előveszik a telefont, és a világ megszűnik. Mert körbe van kerítve, nem mehet el a kutya, és kész. Volt egy régebbi videóm, amiben már ecseteltem, hogy a kutyafuttató ugyanúgy közterület, csak kutyáknak fenntartott közterület. Tehát oda a közterület szabályai érvényesek, sőt, fokozott figyelemmel, hiszen a kutya veszélyes lehet emberre, állatra. Ez esetben viszont nem tartózkodhatunk vele közterületen, ha nem tudjuk kontrollálni az ő viselkedését. Még a zárt közterületen sem. Nagyon jó kutya! Nagyon jó kutya!